Az egyik az lenne, hogy milyen állapotban van fizikálisan az együttes, tekintve, hogy 4 heti 2 meccset játszik a csapat, és ezáltal van-e érzékelhető mentális fáradtság? I think up to now we had like a lot of players playing and everyone's ready. We can see in the league we're doing pretty good. I think we can do better. And up to now in the Europa games, we're doing amazing. So all the players are ready and excited. So I think mentally, I think everyone's happy to be in this stage. So and excited. So yeah, I think in that way we're very happy. Úgy gondolom, hogy eddig nagyon sokan játszottak a mérkőzéseken, mind nemzetközi, mind hazai szinten. Úgy gondolom, hogy a bajnokságban is sikerült jó teljesítményt nyújtanunk, nemzetközileg meg igazán kiválót, és ami a mentális fáradtságot illeti, szerintem mindenki inkább nagyon izgatott a holnapi mérkőzés miatt. És akkor a másik kérdésem pedig az lenne, hogy a régiek bármit meséltek el 3 évvel ezelőtti párharcról, hogy mire kell figyelni a Qarabag ellen. No, I think also Qarabag are a different team and also we are a different team. So in that case, we just have to play our game, be ready, and do the job. Nem, úgy gondolom, hogy a Qarabag csapata is nagyon más azóta, és a mi csapatunk is nagyon más. Igazából a saját játékunkat kell játszanunk, és készen kell állnunk mindenre. Következő kérdés. Sziasztok, Perlai Bálint a Magyar Nemzettől. Mennyire nehéz így új játékosként tehát mennyire nehéz új játékosként beilleszkedned, főleg úgy, hogy így a heti 2 meccs miatt folyamatos rotációban játszatok? I think as a new player, it's not easy, but I think Robbie and the staff and the team made me very uncomfortable to start and to show myself. So in that case, I'm very happy that I got my opportunity quick, and I think the players gave me good help to come in quickly. So in that, I'm very glad I came here and happy to start playing. Új játékosként sosem egyszerű, viszont Robi, a stáb és a csapat is nagyon sokat segített, hogy hamar beilleszkedjek. Úgy gondolom, hogy nagyon hamar kaptam lehetőséget, és a csapattársaim is mindent megtettek annak érdekében, hogy ez a beilleszkedés minél hamarabb menjen. Nagyon örülök, hogy itt vagyok. Következő kérdés. Hátad mögül érkezik. Uber Sebastian ülői 129. Ugye a pályán beilleszkedés egy dolog, de ugye először játszol külföldön, nagy várakozással érkeztél, egy kicsit azért más kultúra, más élet volt, magát a környezetet, a várost, mennyire sikerült megismerni, és mennyire teljesültek azok a várakozásaid, amikkel ide érkeztél. Just said to Robbie that my expectations are amazing here. Everyone treats me good. My wife, my kids love it, so that's good. And for me, the most important is the football. If I'm happy, so I think everything around it can adjust. So up to now, it's been amazing, and I hope to continue. Épp nemrég mondtam Robinak, hogy mennyire lenyűgöző itt lenni. A családom is nagyon jól érzi magát, és nyilván minden a foci körül kell, hogy forogjon, de hogyha minden ilyen szempontból klappol, akkor igazából minden egyes elvárásom teljesült is, és nagyon jó itt. Van még kérdés a játékoshoz? Sziasztok, Nagy Péter Mandiner. Támadásban mennyire más feladata van, mint az előző csapatában? Offensively, how much is your role different than in your previous team? Last season I played a bit back. We had a different system, different coach. It's, in the end of the day, my role is to help the team
achieve the goals, any position, any place for me. So that's my goal. Wherever Robbie and the staff sees me in the right moment, I'll be there. So for me, it doesn't matter offensive, defensive. So I'm just trying to help the club and the team to achieve the goals. Korábban kicsit hátrébb játszottam egy kicsit másabb rendszerbe, de igazából az én dolgom az, hogy maximálisan segítsem a csapatot gólokat szerezni, bárhova is tegyen Robi és a stáb. Legyen szó a védekezésről vagy a támadásról, mindenhol csak és kizárólag segíteni szeretném a csapatomat, ez a célom. Kérdés a játékoshoz? Any more questions to the Ha nincs, akkor Gabi, thank you. But we have a chance, of course, because I think if the way we play and the way we want to play, I think we can cause them a lot of problems. I think in any situation when you're playing in the two legs, is most important is a clean sheet, because we have players in the team that we know that can score goals, and that can be dangerous. But when you get to this level, you're playing against different opposition. The higher you go, the harder it becomes. So we know that they're a good team. This is the first time the guys have been in this situation for the club for a good few years. But we have to embrace it, enjoy it. And this is why I'm a coach, and the players want to play at the highest level. So it doesn't get any higher than this. So they know the importance of the game. A két csapat ereje közel hasonló szerintem, de ha úgy játszunk, ahogy szeretnénk és ahogy tudunk, akkor igen, sok gondot tudunk okozni az ellenfélnél. Az ilyen két meccses párharcokban a legfontosabb kapott gól nélkül lehozni a mérkőzést, hiszen vannak olyan játékosaink, akik igenis veszélyesek és képesek gólt szerezni. Úgy gondolom, hogy az ellenfél egy nagyon jó csapat, és tudom jól, hogy a klub pár éve nem volt ilyen lehetőség előtt. Ez mind edzőként, mind játékosként is egy hatalmas motiváció, hiszen minél magasabb szintre jut az ember, annál nehezebb ellenfeleket kap, viszont a legmagasabb szint a cél, és erre megvan a lehetőségünk. Következő kérdés. Nagy Péter ismét Mandiner. Az előző BL mérkőzés után az öltözőben kiemelte a csapategységet és a második félidei teljesítményt. Elégedett lenne egy hasonló produkcióval, és mi volt az, ami mondjuk az első félidőben nem működött annyira? És mi volt a vége? Mi volt az, ami mondjuk az első félidőben nem működött annyira? And what was that didn't work in the first half in our previous international match? I think the first half, they were a bit, especially the first 10-15 minutes, maybe a little bit of nerves, maybe. It felt like this. And then as soon as the game settled down, the guys were different then. And especially in the second half, they were a bit more calmer, playing the way that I want them to play, moving the ball quickly, especially in the middle, in midfield. Less touches. So, yeah, I'd be of course happy with the performance, but I prefer the performance to be over 90 plus minutes. But we know in football that's rarely happens, because you're playing against good teams, and they will have moments, and that's where the concentration from everybody has to be key. Talán az első félidő első 10-15 percében kicsit idegesek voltunk, és utána, miután rendeződött a játék, lecsillapodott mindenki, már sokkal jobban kijött a mi játékunk, főleg a második félidőben nyugodtabbak voltunk, és tudtuk azt a játékot játszani, amit szerettem volna játszani az elejétől kezdve. Gyorsan járattuk a labdát, főleg a középpályán, nagyon kevés érintéssel. Nyilván a cél az, hogy 90 plusz percig hasonló teljesítményt nyújtson az ember, de ez a fociban nagyon ritkán fordul elő, hiszen nagyon jó ellenfelekkel találkozik az ember, akiknek szintén megvannak a maguk pillanatai, ilyenkor kell jobban koncentrálni. Következő kérdés.
Oberszevasztián ülői 129. Ugye az elmúlt évek legfontosabb párharc előtt áll a csapat, és a szurkolók is elég izgatottak. Ugye hát már közel telt házat láthatunk, tehát már annyi egy elment. Viszont azért a hétvége az okozott egy csalódást a szurkolókból, hogy mit üzen a szurkolóknak, így a Ludogorec elleni gyönyörű továbbjutás és a hétvégi vereség árnyékában a holnapi meccs előtt. Different competition. Also, everybody keep talking about how important this game is, and the big importance is huge, of course. So, also I rest 10 players in the last game. You can't have everything. Also, we deserve to win the game if we take the chances in the first thing. So this is gone, but that's the league. In this competition, we've been different. We've been very, very good. And the supporters, again, bring your energy, bring your noise, bring your singing voices like they did last week. It was incredible, and also on Saturday. But also we have to give them something to shout about. We have to get them excited. The players have to play with intensity and heart, and to show fight for the jersey and for the supporters. Egy teljesen más kupasorozatról beszélünk. Mindenki arról beszél, hogy mennyire fontos ez a mérkőzés, természetesen. Viszont azt is meg kell nézni, hogy az előző meccsen 10 játékost pihentettem, nem lehet egyszerre mindent. Azon a mérkőzésen is megvoltak a helyzeteink, mi voltunk a jobb csapat, hogyha belőjük a helyzeteinket, akkor más lenne a végeredmény, de ezt hagyjuk is magunk mögött. Csak azt tudnám üzenni a szurkolóknak, hogy hozzák ugyanazt az energiát, amit a hétvégén és a múlt héten, hozzák a hangjukat, hiszen nagyon nagy szükségünk van rá. A játékosaimtól pedig intenzitást és szívvel, lélekkel való küzdést várok el a pályán, és természetesen nyújtaniuk is kell valamit, ami a szurkolókat lázba hozza, úgyhogy ez a cél. Következő kérdés. Perlai Bálint, Magyar Nemzet megint. Nekem is 2 kérdésem lenne. Az első, hogy visszanézte a 3 évvel ezelőtti párharcot a Qarabag ellen. Ha igen, ha nem, mire hívta fel a játékosai figyelmét? Mire kell odafigyelniük holnap? 3 years ago. 3 years ago. Have you watched it back? Maga visszanézte? Az összefoglalót, igen. Well, the highlights. No. De igazából, Why would I watch a game that happened 3 years ago? Maybe a new coach, new players. We have a new coach. We have new players. Completely different game. Completely different game. It's also, you don't. James Bond movie is not the same as the next James Bond movie. All different. No. I've watched the games now, which is relevant to me. Miért nézzék vissza egy mérkőzést 3 évvel ezelőtt? Azóta lehet, hogy új az edző, újak a játékosok, nálunk új edző van, új játékosunk, teljesen más csapatokról beszélnénk. Ugyanúgy egy korábbi James Bond film sem ugyanaz, mint a következő. Természetesen a mostani mérkőzéseiket, amik relevánsak, azokat megnéztem. Next. Következő kérdés. Ne vegye el a kedvedet. Nem? Azt mondod, 2 kérdésed lesz. igen, Have I watched the game 6 years ago? This is going next. Következő az, hogy a 6 évvel ezelőtt itt is megnéztem. Edzőtáborban is játszottunk velük egyébként. And we also played in the training. Ezt nem szeretném meg. Szóval igen, a másik kérdésem az lenne, hogy az edzéseken mire hívta fel a játékosai figyelmét? Mire kell jobban odafigyelni, mint a Ludogorec-re? What do we need to take more care of than against Ludogorec? Say that again. What should we focus on this game? What should we be more careful of compared to the match against Ludogorec? What did you point out to the players? Well, I can't really tell you what I pointed out because I'm sure the coach is going to be listening to the press conference, and then
I've basically given them information for tomorrow. Of course, like any game, there's always a situation where you can do better. No matter, and also the players as well. Every player can always improve. Every player can get better, and the team can always get better. So, little adjustments. The most important thing is don't concede. Concede. If you don't concede, you always have a greater chance to win the game. So this will be key for tomorrow and for the two games. Nem mondhatom el, hiszen az ellenfél edzője biztosan nézi a sajtótájékoztatót, és nem szeretnék információkat adni neki a holnap előtt. De mindig vannak olyan részei a játéknak, amin lehet javítani, mindig van olyan dolog a játékosoknál és a csapatnál, amin mind lehetne javítani. A legfontosabb az, hogy ne kapjunk gólt. Ez lehet a kulcsa ezen a két párharcon a továbbjutásnak. Következő kérdés. Köszönöm. Nagy Péter Mandiner megint. Mennyire tekinthető véglegesnek a Ferencváros nemzetközi kerete? How final is our squad for the international games? És mennyire elégedett azokkal, akik eddig jobbára az NB1-ben játszottak? And how satisfied are you with the players who have played in the Hungarian league altogether? So, I think as a club you can always improve. And the guys here are doing a good job identifying maybe some people. But if it doesn't happen, no problem. I'm quite happy. Of course, some players have to leave. We have a big squad, so that's normal. And in terms of the league, I'm very happy with the players that come in, even Saturday. I know we lost, but to make 10 changes and still deserve to win, I think that shows you the strength of the team, of the squad, which we didn't have last year. Nyilván klub szempontból mindig van mit javítani egy csapaton, és úgy gondolom, hogy a munkatársak a klubnál nagyon jó munkát végeznek abban, hogy azonosítsák a megfelelő játékosokat és profilokat, úgyhogy esetleges erősítéseknek mindig örül az ember, de nyilván vannak távozók is, ez egy normális dolog ilyenkor, hogyha ennyire nagy a keret. Úgy gondolom, hogy a magyar bajnokságban mindenki, aki pályára lépett, nagyon jól megállta a helyét. A Puskás elleni mérkőzésen is, mindannak ellenére, hogy veszítettünk, mind akik a pályán kezdtek, mind akik beszálltak, nagyon jó munkát végeztek. 10 cserét hajtottam végre a kezdőben, és így is ennyire jól sikerült megállni a helyünket. Tényekért a Fradi.hu-t kövessétek. Következő kérdés. Not rumors. Ez máskát emelzett a perc, mivel a szeptemberi válogatott szünetig már nem találkozunk itt, ezért lenne az a kérdésem, hogy mi a terved akkor a csapattal, pihenőt kapnak a játékosok, pihenni fogja az edző, esetleg hazamész családlátogatásra, tehát hogy képzeled ezt a 2 hét pihenést, vagy szünetet? I'm going to go and watch James Bond movie. James Bond filmeket fogok nézni. You won't ask this question again, not to another coach. Never. Ezt még egyszer nem fogja feltenni. No, of course. Well, obviously, some players will hopefully go with the national team. I think maybe players who haven't played, hasn't got picked, have a good chance now because the way they're playing, whether that's for the Hungarian national team or the Irish team. So it just goes to show how well the guys do. So they will be gone, and the guys who will be back here, of course, I will have to give them some time off because the schedule is going to be very, very busy. So they're only human; they're not robots. They need a little bit of time to rest and recover. So how long that is, I will decide closer.
Remélhetőleg pár játékosunk a saját válogatottjába fogja képviselni magát, és talán lesznek olyanok is, remélhetőleg, akik ha eddig nem jutottak be a válogatottjuk keretébe, a mostani teljesítmény alapján akár bejuthatnak, vagy a magyar, vagy akár az ír válogatottba is. Az itt maradóknak pedig lesz egy kis pihenés, hiszen nagyon sűrű az elkövetkezendő programunk. Nem robotok a srácok, nekik is kell egy kis pihenő. Az, hogy ez milyen hosszú lesz, azt majd én döntöm el. Na, még kérdés? Nincs, akkor köszönjük, hogy eljöttetek. Délután akkor este 3-4-7-kor lesz az azeri csapat sajtótájékoztatója.